már korábban is látott hajnalcsillag néptánccsoport következik. Most előadásukban moldvai táncokat láthatunk. Művészeti vezető Kozátné Szűcs Andrea. Yeah.
Mirjam Pálmát, Jónás Napsugárt és Tóth Miklóst. Előadásukban Somogyi Páros ugróst és Somogyi kanásztáncot láthatunk. Felkészítőjük Szabó Péterné. Alkotják ezt a pici csapatot, ők mindketten Fekete Miklós tanítványai. Előadásukban Kuruján Gergely járást hallhatunk. Thank you.
korábban is már nagy sikernek örvendő Kalamajka csoportot köszönhetjük ismételten a színpadon. Most előadásukban szigetközi, eszközös és csallóközi táncokat láthatunk. Művészeti vezető Szabó Péterné. Őket Balogh Alexandra követi a színpadon.
Kovalyov Alexandra előadásában erdélyi népdalok a Tiszáról és nyírségi szerelmes dalok hangzanak el. Felkészítője Cicerné Darai Erzsébet. Ő a Tiszalöki Asszony kórus követi a színpadon. Cicerné
Darai Erzsébet által vezetett Tiszalöki Asszony Kórus következik a színpadon. Előadásukban Hévíz Györgyi szerelmes népdalok, valamint Kisfástanyai népdalok csendülnek föl. És őket a Tiszalöki Népzenei Együttes követi, úgyhogy az előadásuk alatt akkor föl lehet készülni citerákkal, férfiakkal, és ők következnek. Erdő nincsen zöld ág nélkül, az én szívem bánat nélkül. Bánat olyan, mint a jó szép, erre járok minden kell. Kisütött a nap a síkra, kislány ablakára. Én nem tudom, mi az oka, az enyémre nem süt soha. Az erdei fűszárak nem akos a keteje. Köszönöm, hogy megtaláltad!
Thank you.
Sajnálom, három évig bizonyos gond.
megőrzi a fejed, mint a Thank you.